Képzeld el, hogy kialszik minden fény. Egy különleges élményt jelentő kiállításra szeretném most invitálni kedves hallgatóinkat. Az, hogy mindent hangokon keresztül kell elképzelniük, ez esetben nem jelenthet gondot. A Népligeti láthatatlan kiállítás lényege a sötétség, a látogatók megérthetik, milyen érzés az egyik legtöbb információt adó érzékszerv, a látás nélkül élni. A kiállításról a kurátort, Weisz Dórát kérdeztem. Ez magánszemély Kuruc Tibornak az ötlete, tulajdonképpen ő volt még annó 10-12 évvel ezelőtt a Pálmaházi kiállításon. Ott volt egy szintén hasonló láthatatlan kiállítás, amikor ő azon részt vett, utána elhatározta, hogyha egyszer lesz lehetőség, akkor egy saját kiállítást hoz létre, és hát végül is így kerültünk mi ide augusztus 15-től. Más városokban is volt már, Pécsen, Szegeden, azt hiszem Debrecenben is, de abban nem vagyok biztos. Illetve hát országszerte Európa országai között azt hiszem, hogy 14 országban volt már láthatatlan kiállítás. Mi a célja? Hát igazából a vakok világát egy kicsit mi látóknak megnyitni, és közelebb hozni, azt megmutatni, hogy ők ugyanúgy tudják az életüket élni, ugyanolyan boldogan, ugyanolyan teljesen, mint ahogy mi is. Csak nekünk ezt egy kicsit nehéz elképzelni. Hogy épült fel? Mekkora pontosan? Hát nagyjából ez egy 350 négyzetméter, és 7 helyszínt rendeztünk be teljesen valósághűen, ahol egy vaktárlatvezetővel kísérjük végig a csoportokat, a látogatókat. Tárlatvezetőknek ez munka, közvezetés kapnak? Igen, tehát mi alkalmazunk vakokat, akik tárlatvezetőként dolgoznak itt a kinti részen is szoktak, most bent vannak, illetve hát vezetni is szoktak, tehát ez egy nagy munka nekik. Milyen a látogatottsága? Hát azt lehet mondani, hogy főleg hétköznapra jellemzően gimnazisták, iskolások, a 3.-4. osztálytól ők nagyon sokan, nagyon érdeklődőek az általános iskolák felénk, illetve hétvégente baráti társaságok, cégek, vagy meetingeket szoktak itt tartani, meg ilyen kicsit, hogy összébb a társaságot összefogják, megismerjék egymást, tehát már olyan is volt. A láthatatlan utazás egy vakvezető kíséretében életszerűen berendezett és teljesen besötétített helyszíneken történik, melyen a részvétel 15 percenként induló csoportokban lehetséges. Jómagam egy 3 fős társasággal indultam útnak. Kísérőnket, Gábor, sötétben ismertem meg, ugyanúgy, ahogy ő életének minden résztvevőjét. Gábor mutatta meg, hogyan boldogulhatunk teljes sötétségben a városi forgatagban, a piacon, a konyhában, vagy miként fizethetjük ki kávénkat a bárban. Lassan álljunk majd meg, ahogy halljuk itt ahol mi jöhetünk előrébb. Jó, most úgy körülünk. Akkor én mondanék egy-két dolgot, Nemes Gábor vagyok, én leszek a vezető, tegeződünk, magázódunk. Tegeződünk. Jó, akkor kérnék annyi nevet, ahányan mondhatok. Anett. Tibi. Dalma. Ákos. Jó, akkor négyen vagyunk. Kezdjük jobb oldalon. Jobb oldalon a falon mezőgazdasági eszközök vannak. Ez valami létre szerintem. Igen, létra. Jöjjünk a létrától kicsit jobbra, követve a falat. Ez egy kassz, igen, balra. Kassa. És nem megjelek? Gyere. Nem, mert nem élek fel, akkor itt vannak. Ez meg egy papa mellett. Papa is van, igen? Ugye? Na, arra fele van egy Anett. Anett, jelez. Itt vagyok. Ott van, jaj, de aranyos. Most jön egy Dalma. Igen. Hol vagy? Itt. Egy kezed. Jó. Akkor Tibi, Anett, jelezzetek. Itt vagyunk. Gyere, Dalma. Erre fele majd kísérlépés lesz, erre, hangom irányába. Kísérlépés, és bejutunk az erdészházba. És ez egy kulacs, nem? Aha, sikóbőrös kulacs. Mutasd. Tessék. Hát nézd. Na, merre az asztal? Itt az asztal, gyere idén Bákos, erre. Ez Na, te. az én vagyok. Jó. Akkor erre üljünk. Mindjárt ide terelek titeket is. Igen. Na, erre gyere. Ilyenek vannak a jelent. Igen, ez a férfiaknak nagyon kedvelt magasság. Erre gyere, kis lelépés. Egy eszköz. Na mi az? Ez egy autó? Igen. Van antennája. Igen. Itt elő meg a láb. Fiúk, meg tudjuk mondani mi ez? Egy pillanat, mindjárt. Vagy akár a hölgyek is. Várjál, a Dalma, ne arra menj. Erre gyere. Nézzük a lámpáját, hát veszed is valami. Hátsó Igen, ez Kispolák, tényleg. Erre gyere. Többieket is mindjárt átviszem. Itt van egy stand, egy csomó mindennel. Ez hagyma. Jövök, te is akarod, tudom, mindenkivel felejteni.
Az utolsó függöny után szemünk jólesően szokott hozzá ismét a fényhez. Hallgassunk meg pár véleményt, benyomást. Hát eleinte nagyon paráztam oda benn, nagyon frusztrált, meg idegesítő volt, de főleg belegondolni tényleg abba, hogy valakinek ezt naponta el kell viselnie. Nagyon érdekes volt, amikor a srác egyedül hagyott minket, én konkrétan elkezdtem szédülni. Nem éreztem magam biztonságban, amikor nem hallottam vagy a hangját, vagy nem fogta az ember kezét. És először egy kicsit olyan meglepő volt ott a sötétben, úgy bizonytalanságérzés volt, de később egy olyan 10 perc után már egész otthonosan mozogtam benne. Meg lehetett szokni? Meg. Az volt az érdekes, hogy például felnagyítottam bizonyos dolgokat magamnak. Ha mondta, hogy van kis lépcső lesz, meg ilyesmi, én már vártam, hogy mikor fogok egyet orrá esni, meg hasonlók. Fura volt az, hogy megkérdezte, hogy van-e valamilyen kérdésünk, és én személy szerint ingattam a fejemet jobbra-balra, hogy nincs, aztán rájöttem, hogy ezt el is kellene mondani neki, mert úgyse látja. Én nagyon rá voltam szorulva másokra, mert én féltem. Gábor az út során biztos mozdulatokkal fogta meg a kezem. Határozottan, de udvariasan vezetett. Kérdezgetett rólunk, és mesélt magáról. Barátivá téve ezzel a légkört. Nem féltem, mert jó hangulatban játéknak tűnt minden. Hogy milyen egyedül maradni ezzel a sötétséggel és a tudattal, hogy az út végén hiába van ott a villanykapcsoló, arról most Gábor mesél. Koraszület voltam, túladagolták az oxigént. Ugye fejletlen tüdővel inkubátorba kerül a csecsemő, és ott sok oxigént kap, és egy 86-os vagyok, és 86-ban nem igazán volt olyan eszközömben, mérhették volna, és a sok oxigén túladagolás következtében elsorvadt a látóideg. Na most én láttam 5%-ot, mondjuk 15-6 éves koromig, tehát ismerem a színeket. Festettem vízfestékkel, nem a legpontosabban, de festettem. Közelről tudtam tévét nézni. Milyenek a mindennapjait, mondjuk Budapesten konkrétan, hogy segítik egy vak életét? Könnyűnek mondható? Figyelj, ez rutinnak? könnyű vagy nem, ez személyfüggő. Tehát van olyan vak, aki 40 évesen egy lépést nem tud tenni egyedül. Van olyan vak, aki 15 évesen száguldozik. Mert jön-megy, mert dolga van, mert gimibe jár, mert zenekari próba, meg úszni megy, meg ilyenek. Erre nem tudok általánosítást mondani. Azt, hogy segítenek, sajnos arra se tudok így mi. Városban, ha olyan helyen mész, ahol többször jártál, sok a támpont, egy oszlop, egy korlát, vagy bármi, amiről tudod, hogy ott van. Az emberek pedig olyanok, hogy nagyon sokféle módon reagálnak. Tehát olyan volt, hogy megálltam 5 percre, mondom, elszívok egy cigit, aztán megyek metróba, álltam, zenét hallgattam, és odajöttek, hogy pénzt akarnak adni. Ettől a reakciótól kezdve egészen addig, hogy valakivel találkozom, és fél perc múlva tök jól dumálunk, mert iszonyatosan laza. És nem akad fenn azon, hogy én vak vagyok. Egyébként ez a vaksághoz való hozzáállás, ez is teljesen személyfüggő, tehát van, aki belebolondul abba, hogy ő vak, pedig mondjuk születésétől fogva vak, vagy akár később veszettől lehet eset. Én azt mondom, ha valakinek ez olyan problémát jelent, hogy nem tudja tőle teljesíteni az életét, akkor a saját magát sem fogadta el. Problémája van önmagával, amitől nem tud teljes életet élni. Amondó vagyok, hogy szerintem túlságosan sok szép és jó dolog vár mindenkire az életben, akár siketként, akár mozgássérültként, akár fizikailag teljesen épp emberként, hogy egy fogyatékosság ezt meggátolhassa. Hogyha én ilyen nagy hatalmas depis vak lennék, akkor azt mondom, hogy én nem dolgozok sehol, én elélek a segélyemből, de azt mondom, hogy itt dolgozok, és megismertek például titeket is. Ez milyen jó? Tehát szerintem ez egy abszolút, mondom, ez tényleg hozzáállás kérdése. Most ugye egyetemen abszolút kell a pozitív hozzáállás, azért is, tehát ez nem egy magamra erőszakolt valami, én így jól érzem magam, hogy így állok hozzá a dologhoz. Csoportársaim annyira nem veszik észre, hogy nem látok, hogy megyünk, és akkor egyszer csak ment ez a könyv, hogy nézd, ott van a tanszékvezetőnk, és ja, bocs. Egyszerűen nem esik lennek, hogy nem látok, pedig ott van nálam a bolt. A vakok, akiket én ismerek, így általában beszélünk egymáshoz, hogy nézd a lábad elé, meg ilyen hülyeség, de ez poén, és aki ezen megsértődik, az saját magát nem fogadta el. Milyen érzés neked, hogy én erről beszélek, meg ilyenek? Abszolút, aki mennyire hiszi el, van, aki itt van 5-6-8 darab 40 éves, és bizonygatom, hogy gyerekek, ez így működik. Aha, elhisszük, persze, és rábólintanak, meg minden. És valahogy senki nem kérdez semmit. És miért nem kérdezek, mert jaj, mi van, ha megsértjük? Ilyen nincs. Én mindig megmondom, gyerekek, most megkérdezhetek olyat, amit mondjuk egy metróban kísértek egy vakot, nem mertek megkérdezni, mert nem tudjátok, hogy reagál. Én tőlem bármit lehet kérdezni. És erre jön még az rá, hogy én azért szeretem ezt csinálni, mert Magyarországon az emberek szinte semmit nem tudnak a fogyatékos emberekről, és nem tudják, hogy nyissanak-e, vagy hogyan állnak hozzájuk. És nekem ez egy tök nagy öröm, hogy én itt vagyok, mert én azt mondom, hogy itt beszélhetek. Nem az a lényeg, hogy elhiszi el, hanem az, hogy én elmondtam, ha nem is hiszi el, legalább továbbadja, és több 10, vagy akár több 100 ember tudni fogja, hogy legközelebb, ha nem is megyek úgy oda, hogy vakhoz, hogy csáv, azeg, mit csinálsz, akkor is tudom, hogy nyitottabb leszek egy vakkal, mert azon kívül, hogy nem látnak előtt semmit, azon kívül semmi baja nincs. Én ennek abszolút híve vagyok, hogy én ezt itt amennyire tudom terjesztem, és bizonyítom az embereknek azt, hogy így is lehet élni.